Mustármag csírázásával kapcsolatban fogunk megnézni két kísérletet. Az első kísérletben kémcsőbe mustármagot töltök, a mustármag közepébe belehelyezek egy hurkapálcát, majd visszaállítom a kémcsőállványba, és a csírázás első lépése, mint tudjuk, vízfelvétel, egy kis csapvizet öntök hozzá. Ezután várunk. Kis várakozás után a hurkapálcát megfogva az egész kémcsövet a mustármag tartalommal együtt fel tudom emelni. A jelenség oka az, hogy a mustármag vizet vesz fel, így térfogata és tömege is megnő, és beszorítja a hurkapálcát a kémcsőbe. A kísérlet második részében a mustármagot csíráztatjuk tovább. Ehhez öntök hozzá egy kis vizet, hiszen láttuk, hogy a csírázás első lépése a magok vízfelvétele. Előre készítettem kálcium-hidroxid oldatot, azaz meszes vizet. Itt felhívnám a figyelmet arra, hogy legalább egy nap ülepedési idő szükséges ahhoz, hogy ilyen tisztán le tudjuk önteni az oldatnak a tetejét. Kicsit még hozzáöntök. Ezután a csírázó magvakat tartalmazó kémcsőbe és a kálcium-hidroxid oldatot tartalmazó kémcsőbe belehelyezek két gumitukót, amelyekben egy lyuk alakú cső van. A kísérletet állni hagyjuk. Egy hét múlva megvizsgáljuk a kísérletet, hogy mit tapasztalunk. Emlékeztetőül az egyik kémcsőben mustármag van, amihez vizet adtunk, hogy ezzel a csírázását el tudjuk indítani. A másik kémcsőbe kálcium-hidroxid oldatot raktunk, és a kettőt egy csövön keresztül összekötöttük egymással. Jól látható, hogy a kálcium-hidroxidos oldat megzavarosodott. Ezzel azt tudjuk bizonyítani, hogy csírázás közben a lebontó folyamatok dominálnak, amelynek során széndioxid keletkezik. Ez a széndioxid a csövön keresztül a kálcium-hidroxid oldatban elnyeletődik. A kísérlethez tartozó egyenlet a következő. Kálcium-hidroxid és széndioxid reakciója során kálciumkarbonát keletkezik, ez egy csapadék, és mellette víz fog felszabadulni. Egyébként ez a széndioxid kimutatásának a reakciója is.